Szeretettel köszöntöm megjelent kedves vendégeinket, szülőket, nagyszülőket, hozzátartozókat, iskolánk tanulóit és dolgozóit a 2025-26-os tanévünk ünnepélyen. Kérem, énekeljük el együtt a himnuszt. Szeretettel üdvözöllek benneteket, kedves elsőseim! Nektek egy igazán különleges nap a mai. Életetek első iskolai tanévét kezditek meg. Lehet, hogy egy kicsit izgultatok ma reggel, ez teljesen természetes, hiszen új helyre érkeztetek. Új arcokat láttok, új szokásokat kell megtanulnatok. Számotokra ez egy új, izgalmas utazás kezdete, amely során rengeteget fogtok tanulni, barátokat szerezni, és apránként felfedezni a világ csodáit. Itt fogjátok megtanulni leírni a saját neveteket, elolvasni a kedvenc meséiteket, kiszámolni hány ceruza van a tolltartóban, és még sok-sok mindent. És ami még ennél is fontosabb, itt fogtok barátokat szerezni. Az lesz, akivel együtt fogtok játszani a szünetben, akivel nevetni fogtok, és akivel együtt élhetitek át az iskolai kalandokat. A legfontosabb, hogy kérdezzetek bátran, és mindig merjetek tanulni, hibázni, próbálkozni, mert így lesztek napról napra ügyesebbek. Osztályfőnökötök, Ági néni, és mi is azért vagyunk itt, hogy segítsünk nektek ebben. Mától kezdve a Himesházi Általános Iskola tanulóként üdvözöllek benneteket. Most pedig kíváncsian várjuk tanévítő műsorotokat. Gyorsan múlnak el az órák, édeslányom, bizonyám. Nyugtatott az első napom, menet közben jó anyám. Könnyes szemmel bólogattam, átöleltem a nyakát. Így jártuk be az óvoda udvarát. Milyen most a babaszoba. Kisvonas se csalogat. Vendégeink hallgatják a búcsúzkodó dalokat. 3 vidám eszkendőbe lettem már a gazda. Indulnom kell, búcsot intek. Vár a lecke, vár a pad.
Tarisznyánkkal útra kelünk, bátortlanul hisz félünk. Mese helyett matek lesz-e, ki tudja, hogy nehéz lesz-e. Játékoktól búcsút veszünk, hiszen mi már nagyok leszünk. Sok emléket zsebre raktunk, gondoskodást, amit kaptunk. Kis székünk üres marad, sok ovisé messze szalad. Batyunkba a szeretet, gyelviszünk ezt szeletet. Kedves udvar, kedves szoba, ez voltál a nagy csoda. Hova nénik, ég veletek, büszkék ránk, most legyetek. Itt állok én szeptemberben, alig hiszem, első settem. Kicsit félek, azt belátom, lesz-e ott is sok barátom? Szeret majd tanító néni? Biztos szeret, hiszen tündéri. Most is látom, épp mosolyog, szeme csillan rám nagyon. Táskám fel is veszem nyomban, szívem jó nagyokat dobban, készen álltok cerkákon, első osztály, üdvözöllek. Óvodáskor, de szép évek, sosem felejtünk el téged. Homokozós libikóka, mennyi játék, mennyi móka. Kettő, 3 év, az eltelt idő olyan szép. Voltak benne csendes percek, suttogások, ölelések. Voltak benne hangosabbak, viták is, meg szomorúak. Játszottunk és varázsoltunk, okosodtunk, tapasztaltunk. Vár sok csoda, sok vidámság, észrevétel, sok tanulság. Kicsikből már nagyok lettünk, kitárult a világ nekünk. Jó, hogy együtt ünnepeltünk, különleges nap ez nekünk. Mennünk kell, ma elballagunk, az iskola vár, úgy izgulunk. Ajándékból hozunk nektek, szívünkből sok dalt és verset. Szeretetbe csomagoltuk, mosolyogva most átadjuk. Képzeld, hogy az évek szárnak, mint gyors röptű madarak, mire anya és bekapna, felnövünk egy perc alatt. Óvodából iskolába, pontukor a sok gyerek, hív minket a tudás órára, könyvek fizet rengeteg. Vár minket az énekóra, olvasás és számolás, ennyi csodát nem is láthat más, csak a kiiskolás. Betűvetés, szavazás, osztás, festés, környezetóra, ki gondolta, ha ennyien sok tudás fél a buksunkba. Kismata és csicerakban minket köszön fel a fan, ünnep van ma, elbarokunk piszat, kedves óvodunk. Hallott, hogy a szél mit susog? Iskolába indulok. Furcsa ez a változás, nem leszek már óvodás. Visszahúz még a szívem, mert az abi szerettem. Izgulok és úgy érzem, tudom, megnőttem. Szeptembertől tanulok, írok majd és olvasok. Figyelek és kérdezek, feladat vár rengeteg. Az is nagyon érdekel, tanító majd megölel, lesz dicséret, biztatás, beszélgetés, kacagás, barátkozni is fogok, akarok, játszhatok? Óvonéni azt mondta, jó dolog az iskola, mindig őszinte vele, ezért elhiszem, hallod azért mit susog, első osztályos vagyok. Kann mich schon nicht sehen, das ist gar nicht schwer. In der Schule lerne ich, aber noch viel mehr. Ferne Länder schaue ich, steht der mir an, ob
Búcsúzom az óvodámtól, én már sulis leszek, élményekből a polcomra milliónyit teszek. Megőrzök szép emlékeket, mosolyt, kedvességet, tanultam itt dalt is, verset, mókát, emberséget. Nem megyek el túl messzire, és néha visszanézek, amikor a sok leckével ebéd után végzek. Ajándékkal is megleplek, óvónéni téged, népsor olvasásba leszek hasznos segítséged. Megszámolom majd helyetted a sok kis csoportost, adhatsz fésűt, kisimítom azt, ami bozontos. Búcsúzom, de nem ám végleg, ne szomorkodj kérlek. Tudom, hogy egy ölelésre itt mindig elérlek. Anyukám azt mondta, én kinőttem óvodán, kicsi a szék, kicsi lett ágy, iskolába megyek ma. Egész nap tanulunk, számolok, olvasok. Csillagok ott fenn, miért ragyog? Elsős leszek, elsős, itt hagyom ma óvodát, ide jöttem minden reggel, 3 hosszú éven át. Elsős leszek, iskolába indulok, nem mondom meg senkinek, de kicsit azért izgulok. Elsős leszek, lesz majd sok új barátom, olvasni és tudni fogok, mire itt a karácsony. Elsős leszek, de majd néha eljövök, nem felejtem el az óvit, akkor sem, ha megnövök. Itt van az ősz, táskát veszek, abba könyvet 100-at teszek. Alig bírom, húzza vállam, torna zsákom itt van nálam. Nem lesz játék és nem lesz jelem, anyukám még jöhet velem. Vigyek babát, legót, macit, pattásamnak hívom hajnit. Az ajtómon betűzörög, füzetemben sok szám csörög. Engem hívnak, fogom kezük, iskolába megyek velük. Köszönjük a felkészítő óvónőknek ezt a szép műsort, és gratulálok minden elsősünknek. Én azt gondolom, hogy ez az egyik legnehezebb feladat, bekerülni egy új intézménybe, ennyi gyerek ünneplő felnőtt elé kiállni és elmondani a versüket. Én azt gondolom, hogy ha ezt belegondolunk, hogy nekünk kellene megtenni, hát lennénk bajba. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon érettek vagytok az iskolára, nagyon szépen szerepeltetek. Úgyhogy az első pillanatpontját mindenki meg is fogja kapni. Gratulálok még egyszer mindenkinek. Most pedig felkérem Varga Renátát, a Szülői Munkaközösség elnökét, hogy adja át a Szülői Munkaközösség ajándékát.
Most pedig szeretném megkérni a 6. osztályos tanulókat, hogy egy kis ajándékkal kedveskedjenek nektek elsősök, abból az alkalomból, hogy a mai naptól hivatalosan is a Himesházi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola tanulói lettetek. És megkérem a 6. osztályos tanulókat, hogy az év során segítsétek az ő iskola kezdésüket, a beilleszkedésüket. Ugye azt gondolom, elsősök nem is kezdődik olyan rosszul ez a mai nap. Piros pont, ajándékok, hát ez így fog menni egész évben szerintem, mert olyan ügyesek vagytok. Most pedig megkérem Horváth Ágnest, osztályfőnökötöket, hogy kísérjen a helyetekre, és segítse a beilleszkedéseteket, az nehézségeit pedig együtt fogjátok küzdeni. Köszönöm. Kedves elsős szülők! Önöknek is fontos ez a nap. Lezárul egy korszak, és elkezdődik egy új. Tudjuk, milyen izgalmakkal és aggodalmakkal járhat az iskolakezdés, de szeretném biztosítani önöket, gyermekeik jó kezekben lesznek. Mi azon dolgozunk, hogy biztonságos, szeretetteljes környezetben, türelemmel és odafigyeléssel kísérjük végig őket ezen az új úton. Hiszünk abban, hogy a nevelés közös munka, és örömmel várjuk az együttműködést. Tekintsük egy kicsit vissza a nyárra. Az elsős tanulóink frissen festett tantermekben kezdik meg tanulmányaikat. Az iskola technikai dolgozóinak köszönhetően a szépen kitakarított helyiségek, az osztályfőnökök által feldíszített osztálytermek arra várnak, hogy használatba vegyétek azatokat, és második otthonotokként vigyázzatok rájuk. Német hagyományőrző táborban nagyon hasznos és kellemes napokat töltöttünk el együtt. Himesházán 48 diák vett részt, köztük szép számmal elsőseink is ismerkedtek egymással és az iskolával. A tábor megvalósulásáért lehetővé tette a Himesháza Német Önkormányzata által elnyert pályázat, és a Himesháza, Szűr, Maráza, Székelyszabad önkormányzatának Német Egyesület Szűr, Himesháza, Szűr és Maráza Német Önkormányzatának további anyagi támogatása. Köszönjük szépen! A Zánkai Erzsébet táborban 26 tanuló élvezhette a színes, változatos programokat. Köszönöm minden kollégám munkáját, akik a tábor megszervezésében és lebonyolításában részt vettek. Az elmúlt tanévet minden tanulónk sikeresen teljesítette, így augusztusban nem kellett pótvizsgát szervezni.
Bár még érezzük a nyár forróságát, ma mégis megkezdődik az új tanév. Magunk mögött hagyjuk a pihenést, nyaralást, ismét zajos iskolánk valamennyi osztályterme, és mindenki elfoglalhatja a padját, amelyben 181 napot fog eltölteni. Ebben a tanévben 122 diák kezdi meg, illetve folytatja tanulmányait a Himesi Általános Iskolában. Fontosabb időpontokat, a tanév rendjét minden tanuló a mai napon osztályfőnökétől megkapja. Kiadunk egy felmérő lapot, ahol tanulószobát, étkezést, szakköröket és egyéb foglalkozásokon való részvételi igényeket mérjük fel. Megkérjük a szülőket, hogy a holnapi napra kitöltve küldjék vissza a gyermekükkel. Holnaptól 8-kor kezdődik az órarend szerinti tanítás. Étkezést a holnapi naptól kapnak azok a tanulók, akik azt a felmérő lapon jelzik. Az önkormányzatok, a tanulók, a szülők és az iskola érdekében átvállalták a tanulók szállításával járó költségeket. Így tanulóinkat továbbra is az iskola buszok fogják szállítani. Köszönjük szépen! A buszok menetrendjét az osztályfőnökök fogják ismertetni. A mai napon 11:45-től, holnaptól az ismertetett menetrend szerint fognak közlekedni. Iskolánk nevelőtestületében is történtek változások. Blükk Andrea és Molnár Tímea az idei tanévtől nem dolgozik intézményünkben. Sindli Anikó informatika tanár egyéb feladatai miatt az idei tanévtől nem vállalta a tantárgyi oktatását. Hájné Poszt Margit nyugdíjba vonult. Köszönjük munkájukat! Künszler László Hájné Poszt Margit helyett tanítóként május óta dolgozik iskolánkban. Kósa Edina tanító, Ignác Barbara angol szakos tanár óraadó, Ribáni Mammel Laura részmunkaidős zenetanár, és Váradiné Gertner Erna pedagógiai asszisztens kezdi meg az új tanévet iskolánkban. Az új kollégáknak kívánjuk, hogy érezzék jól magukat intézményünkben, és minden kollégámnak eredményes, sikeres tanévet kívánunk. Kedves nyolcadikosok! Nektek az az év más lesz, mint az eddigiek. Ez az utolsó tanévetek ebben az iskolában. Ez a búcsúzás éve, a továbbtanulás, a döntések és az utolsó közös élmények ideje. Az iskola, amely az elmúlt években második otthonotok volt, lassan búcsúzni készül tőletek, és ti is tőle. Előttetek most egy különleges és fontos időszak áll. A döntések, a tervezés, az útkeresés éve. Idén fogtok felvételizni, elhatározni, merre mentek tovább, és sokatokban most talán bizonytalanság, kérdések vagy izgalom is van. Ez így természetes. Ez az év nem csak a tanulásról szól majd, hanem arról is, hogy méltó módon zárjátok le az általános iskolai éveteket. Értékes kapcsolatok, emlékek és közös élmények várnak még rátok. Tegyetek róla, hogy ez az utolsó év szép emlék maradjon. Bízzatok magatokban, merjetek nagyot álmodni, és ne feledjétek, minden cél elérhető, ha szívvel, lélekkel küzdötök érte. Kedves tanulók! Nektek már nem újdonság az iskolai élet. Ismerős a csengő hangja, a tantermek világa, a tanítók, tanáraitok arca. De minden tanév új lehetőséget tartogat számotokra, új ismereteket, új célokat, új kihívásokat. Szeretném, ha tudnátok, hogy ez az év legalább annyira fontos, mint bármelyik korábbi. Minden egyes nap számít. Amit most megtanultok, amit most megtapasztaltok, az mind hozzájárul ahhoz, hogy egyre okosabbak, bátrabbak, ügyesebbek legyetek. Ne feledjétek, számít, hogyan bánunk egymással. Segítsetek egymásnak, figyeljetek oda társaitokra, hiszen egy jó osztályközösségben sokkal könnyebb tanulni és örömmel jönni az iskolába. Bízom bennetek, és kívánom, hogy mindenki megtalálja ebben a tanévben és a saját örömét, céljait és sikereket érjen el. Kedves szülők, nagyszülők! Köszönjük a bizalmat, hogy ránk bízzák gyermekeik nevelését és oktatását. Tudjuk, hogy az iskolai siker csak együttműködéssel lehetséges, önökre is számítunk ebben a közös munkában. Nyitottak vagyunk a párbeszédre, az együttgondolkodásra, és arra törekszünk, hogy gyermekeink biztonsága szeretetteljes légkörben fejlődhessen. Tisztelt kollégák!
Köszönöm az eddigi munkátokat és elkötelezettségeteket. Tudom, hogy nem könnyű hivatást választottunk, de munkánk gyümölcse minden egyes mosolyban, sikerben, előrelépésben visszatükröződik. Az idei tanévben is számítok szakértelmetekre, kreativitásotokra és a gyerekek iránti szeretetekre. Az előttünk álló tanév bizonyára új kihívásokat és lehetőséget tartogat. Lehet, hogy lesznek nehezebb napjaink is, de együtt, egymást támogatva ezekkel is meg tudunk birkózni. Kedves gyerekek, kollégák! Új tanév kezdődik új gondokkal, örömökkel. Sokat leszünk együtt, remélem szép, tartalmas időszak előtt állunk. Zárásképpen engedjék meg, hogy egy gondolattal búcsúzzam. A tudás az egyetlen kincs, amit senki nem vett el tőlünk. Ezzel a gondolattal kívánok mindannyiunknak eredményes, örömteli és élményekben gazdag tanévet. A 2025-26-os tanévet ezennel ünnepélyesen megnyitom. Kérem, hallgassuk meg a szózatot, majd utána megkérem az osztályfőnököket, hogy vezessék az osztályba az osztályokat. Köszönöm szépen!